Veszem mindent, mert melyik megy ki, nem tudom. Nem volt egy csúszkán. Csúszka! Vagy mindjárt. Hopp. Ez nem volt egy. Ez a nagy fa volt. Jó vagytok? Lassíts, hallod? Lassítsatok! Következő! Álljunk félre! Félre! Menjél lejjebb állítani! Menj lejjebb! Menjél lejjebb! Azt a kurva erőt csináltuk képet, Hát ez elég lesz ápolni, nem mi fog borulni. Hallod? Gyertek segíteni, mert szétment a alufölni! Úgyhogy ide nem leszünk eleget 40-en! Alumínium! Hát ez csak ide maximum, de le lehet lökni. Nem bírod szembe. Nem bírod lökni. Hova akarjátok? Ez sehol. Megy! Nem, hát nincs hátul kerék. Nem fog elfordulni, húzzátok! Nem fog, félre kell lökni. Kocsit nem? Bizot! Meg lehet? Ja, vagy ez? Apa, az kemény volt. Ez nagyon nagy volt. Ez pont meg volt. Aztán, de hallod, ez nagyon nagy már. Nem emblémára ment oda. Most ez a nagy fa volt, Nem, látod? nem